mert nem festett pettyeket, egyetlen egyet sem kis piros hátára. Katica szaladt fűhöz, fához, s a bölcs szarvasbogához elpanaszolni rettentő bánatát. És azt is, hogy a társai, a pettyesek szóba sem állnak vele. Árvák árvája, ő így pityeregte, s folytak a könnyei, mint a záporeső, mert a szarvasbogár is csak annyit mondott, hogy ezen bizony segíteni nem lehet. Ha meghallotta őt Gag, a lassú mozgású, de gyors eszű csigagiga, és így szólt Katicához. Egyet se búsulj, fényes hátú katicabogárkám, repülj el Tyutyuka országba. Katica letörölte könnyeit, s kíváncsian kérdezte. Tyutyuka országba? Miért éppen oda? Azért, kedves Katica, mert ott történik a csoda, válaszolta Gag vidáman. Milyen csoda? Repült közelebb Gaghoz Katica. A nagy csoda! Ott mindenki szereti egymást, s nem ismerik a búnulódást. Engem is szeretnének, pettyek nélkül is? Kérdezte a kis bogár reménykedve. Szeretnének bizony, lakik ott egy elefánt, ormánya nincs, vagy csak éppen akkora, mint egy kettétört burgonya. Buru, a barátom is ott lakik, zebra ő, aki csíkjai miatt szomorkodik, mert elsajnálta tőle őket a természet. Nem is beszélve búbos bankáról, akinek a búbjait hiába keresed, meg úgysem találod. És ha tudni akarod, én is oda indulok, mert hiányzik a fél szarvacskám, véletlenül leharapta az egyik legkedvesebb vasmacskám. Sorolta sirámait Gag szégyellősen. Mondd, Gag, és Tyutyuka országban adnak neked szarvacskát, az elefántnak ormányocskát, burunak csíkokat, bonkának búbokat, s nekem pettyeket a hátamra, éppen heted, kíváncsiskodott Katica. Ezt elhiheted, ott élt vár, a jó hegyi boszorkány, ő mindenkit meggyógyít, jó szóval kedvesen, bájitallal rendesen, hogy észre sem veszed, már is ott a hátadon a petty, de nem egy, hanem amennyit kívánsz, szólt Gag. Ugye veled mehetek? Velem jöhetsz, Katica, de mivel csigatalpakon lassan haladok, hát elszaladok Kecske Lenkiért, aki egy almáért, meg egy dióért elvisz kettőnket oda, ahol megtörténik a csoda, válaszolta Gag vidáman. De Kecske Lenkinek szólni sem kellett, ő is Tyutyuka országba készült, mert elvásott minden foga. Hátára vettek is Katicát, s azon nyomban elindultak. A jó hegyi boszorkány ki sem látszott a munkából, amikor bekopogtattak hozzá. Itt egy zsiráflábat gyógyított, amott zebracsíkokat ragasztott. De sorra került Katica is, akinek hátán hamarosan ott fényesedtek a fekete pettyek, összesen 7, ahogyan kívántam. A csigagiga szarvés a helyére került, Kecske Lenke pedig azonnal káposztába harapott új erős fogaival. Szépen megköszönték kopár-dopár jóságát, és elindultak hazafelé.
gémmel együtt a mikrofon, és úgy elvarázsolta engem, hogy teljesen végighallgattam, hogy magam előtt volt a Katica, aki ennyire bámkodott. Nagyon érthetően, nagyon tisztán, a mimikák is rendben voltak, nagyon felkészültem. Fantasztikus eladást hallottunk, és szerintem egy nagyon nagy tapsot megérdemelne a fiatal hölgy. Azt gondolom, hogy mindannyian a prózalmondásnak az egyik lényege az, hogy próbálja meg a mi agyunkba belerakni ezt a Katicát, ami szerintem sikerült mindenkinek. Tudom, hogy picit sok hosszú volt, én nagyon élveztem, sok sikert kívánok, fantasztikus előadás, mint Pisti. Drága kisasszony, akkor megmondom neked a frankót. És a kedves közönségnek ismételten mondanám, hogy pontosan ezért csináljuk a tehetségkutatót. Rendkívül intelligens, nagyon felkészült kisasszony vagy. Több 10 000, több 100 000 gyermek van így az országban. És azért haragszom a magyarországi cigányság vezetőire, hogy nem találnak meg benneteket, akiknek lehetne lehetőség igazán nagyon komolyan segíteni. De azt tudom neked mondani, hogy fogunk együtt dolgozni, és fogunk egymással találkozni. Egy rendkívül magas színvonalú produkciót láttunk. Hát le a kalappal előtted, kisasszony, csak gratulálni tudok. Egy óriási tapsot kérek szépen. Ha ilyen kisasszonyok lennének még belőle több 10 000, és vannak egyébként, mert a cigányság nagyon jól el van látva tehetséggel, te belőle jogász, ügyvéd, akár a miniszterelnök asszony is lehetne. Én rád bíznám az ország vezetését, viccen kívül mondom. Fantasztikus vagy. Tapsod neki!